2020. júniusában lettem várandós, abszolút egy tervezett várt baba volt, szerencsére nagyon-nagyon hamar megfogantam, és hát már a kezdetekkor kacérkodtam az otthonszülés gondolatával, egyrészt azért, mert két sógornőmnek is nagyon-nagyon pozitív tapasztalata volt az otthonszüléssel, másrészt azért, mert éppen Covid volt, és szerettem volna kikerülni a kórházakat. Aztán szeptemberben ismerkedtem meg a bábámmal, de már így az elején tudtuk, hogy majd csak a 36. héten fogunk találkozni, pontosan a Covid miatt, hiába lakott 2 utcára tőlünk. Úgyhogy azt gondolom, hogy így online nem sikerült úgy igazából megismernünk egymást, nem tudhattam tényleg, hogy így bízhatok-e benne, vagy hát úgy akartam tudni, és bíztam benne, de végül is aztán nem így alakult. Nekem a 20. héten jött elő ez a problémám, a szeméremtájékon nagyon vízszeres lettem, de ugye nekem nem volt kezelőorvosom, mert hogy online bábai gondozásban voltam, úgyhogy igazából ezt így nem látta senki, és én azt hittem, hogy ez mondjuk természetes velejárója a várandóságnak. Aztán majd a 36. héten találkoztunk a bábával, aki amikor meglátta, azt mondta, hogy hát ő még életében nem látott ilyet, és akkor gyorsan utána nézett, hogy milyen módszerekkel lehetne kezelni, sós, vizes ülőfürdő, meg túrópakolás, tényleg így mindent csináltam vele. Hát valamennyire így segített a fájdalmakat, azt úgy enyhítette, de nem történt így változás. És akkor így a 38. héten kimentünk együtt sétálni, és akkor azt mondta ő nekem, hogy hát ő már látja maga előtt, hogy úgy fogunk majd bemenni a kórházba, hogy ő fogja az ereimet, hogy én ne vérezzek el. És azt hiszem, hogy az volt az a pillanat, amikor így el kellett volna engednünk egymást, de annyi rossz történetet mesélt a kórházról, hogy minden rémálmom az volt, hogy kórházba kerülök, úgyhogy még az is, még így is megfelelt nekem, hogy akkor otthonszülés lesz. Nem hozott magával segítőt a Covid miatt, pedig ez szabályellenes, tehát a szabályban le van írva, hogy legalább 2 szakembernek ott kell lennie. És hát úgy készültünk az egészre, hogy akkor férjem lesz ott, a bába, és tesóm jött segíteni. Egy éjszaka 2-kor kezdődtek a fájások, és igazából én nem tudtam, hogy mikor hívjam a bábámat, mert azt mondta a bába, hogy azért vigyázni kell, hogy ne hívjam túl hamar, mert a nők ott szokták elrontani, hogy túl hamar szólnak, és aztán az történik, hogy megérkezik, és akkor várunk, és nem történik semmi. Úgyhogy én egészen estig vártam, tehát éjjel 2-től a következő estig, és akkor szerintem olyan 8 óra körül mondtam, hogy jó, akkor most már jöjjön, mert egyre sűrűsödnek a fájdalmaim. Hát én úgy az elején nem éreztem, hogy ott nem vagyunk mi ott jól összhangban, de a tesóm már úgy az elején érezte, hogy egészen fura ez a szituáció. Én vajúdtam a medencében, vajúdtam mindenhol, de hogy így nem akart egyáltalán haladni a szülés. Közben ugye a tesóm még folyamatosan járkáltak, lábossal hozták a meleg vizet, hogy melegen tartsák az egészet, úgyhogy egészen fárasztó volt mindenkinek. Akkor valamikor az éjszaka során azt mondta a bába, hogy na jó, akkor most készüljünk fel, mert jön a kitolás, és én már megörültem, hogy tényleg jönni fog, és így vége az egésznek, de nem jött. És aztán így megvizsgált, és én nem emlékszem rá, de ő utólag mondta, hogy ő ebben a pillanatban ő azt mondta, hogy minthogyha elugrott volna a baba. Jó, megvizsgált, és akkor azt mondta, hogy akkor próbáljunk meg pihenni. Hát így fájások között így 2 perces pihenőim voltam, de tényleg nem történt semmiféle haladás, és akkor megkérdeztem tőle, hogy miért nem halad a szülés. És akkor visszakérdezett, hogy szerinted miért nem halad?
én nem is értettem, hogy miért kérdez vissza, amikor megbeszéltük, még a felkészítők során, hogy szülés közben nem boncolgatunk ilyen lelki kérdéseket. Én mondjuk azt hiszem a biológiai részére voltam kíváncsi, hogy így miért nem haladhat a szülés. És akkor reggel azt mondta, hogy jó, most elmegy, próbáljunk meg pihenni. És én még emlékszem, hogy mikor ment ki az ajtóba, megkérdeztem tőle, hogy mennyire tágultam, mennyire vagyok kitágulva. És így megsimogatta az arcomat, és azt mondta, hogy nem mondom meg, hogy ne csalódj. Hát persze, hogy ettől csalódtam én csak. Igazán, na jó, elment, akkor tesóm is elment, és ugyanígy ugye voltak fájásaim folyamatosan, de az úgy nagyon jó volt, hogy férjemmel voltunk otthon ketten. És aztán így délután 4 óra körül jött megint, akkor próbálkoztunk, ittam bába koktél, de semennyire sem akart haladni a szülés, és akkor este 7 körül mondta, hogy jó, akkor most így el kell engedjen engem. Így nagyon-nagyon szomorú voltam, de azért volt bennem egy megnyugvás is, hogy akkor bemegyünk a kórházba. És hát mi akkor a legközelebbi kórházba mentünk be, nem oda szólt a lakcímem. Bementünk ebbe a kórházba, ugye fájások között zakatoltunk fel a lifttel, tényleg így borzasztó volt. És akkor mondtam, hogy hát miért jöttem, mi a helyzet, így flegmán elkérték a lakcímkártyámat, bevitték valahova, kijöttek rá pár percre, és azt mondták, hogy hát, hogy ők engem nem tudnak fogadni, mert nem ide szól a lakcímem. És így nem is értettem, hogyha mondjuk így 200 kilométerre arrébb szólt volna, akkor se fogadtak. Na mindegy, szóval, hogy én ezt így elfogadtuk a férjemmel, hogy jó, akkor megyünk oda, ahova tényleg tartozom. Nem volt ez olyan nagy távolság, mondjuk egy olyan 15 perc, de annyira kemény volt az út, még lementünk megint a lifttel, akkor beülni az autóba, átmenni a hídon, így nagyon-nagyon fájdalmas volt. Na de aztán megérkeztünk ebbe a másik kórházba, és aztán így egyik pillanatról a másikra 5 orvos ugrált engem körül, nagyon-nagyon kedvesek voltak, mindegyikük bemutatkozott, mielőtt megvizsgált volna, és kérdezték, hogy mi történt eddig, és akkor mondtuk, hogy hát otthonszülést szerettünk volna, és hol a bába? Hát, hogy nem jött velünk a Covid miatt. Hát, hogy azonnal jöjjön ide, hogy akkor mesélj el, hogy mi volt eddig. És akkor mondtuk, hogy itt van a papír, amire így le volt írva, hogy mi történt. Mondjuk igazából nem volt sok feljegyezve rá, csak a vérnyomásom, hogy mennyi volt, meg a szívhang. És, de hogy hívjuk ide, és férjem próbálta hívni, írtunk neki SMS-t, és egyszerűen nem válaszolt a telefonra. Na jó, akkor így ezt is elengedtük, és én mondtam, hogy én nagyon-nagyon szeretnék természetesen szülni, de azt mondták, hogy már olyan régóta vajúdok, ez már igazából már 40 óra vajúdást követően volt, hogy ők ezt így nem ajánlják igazából, és hogy császármetszés lenne a vége. Én ebbe így belenyugodtam, így azt mondtam, oké, tök mindegy, csak történjen valami, és akkor megkaptam ugye az érzéstelenítőt, és akkor megszületett a kislányom, az így nagyon csodálatos pillanat volt, így oda tették mellém, aztán meg volt az aranyóra, együtt volt a kapukával, végig nagyon-nagyon kedves volt velünk mindenki, és aztán igazából kiderült, hogy azért nem haladt a szülés, mert magas egyenes állása volt a babának, ami azt jelenti, hogy valamikor a 36. hét után, ugye a 36. héten még volt egy ultrahangom, valamikor utána megfordult, és az arca nem hátrafele nézett, hanem előre, és hát ezért nem haladt a szülés. Na, de megszületett, igazából nem volt nehéz ez a császár, tényleg így minden megkönnyített teljesen. Utána így tényleg nagyon harmonikus volt minden a családunkban, egészen hamar felépültem, és férjemmel azt mondtuk, hogy
igazából, hogyha szeretne jönni a második, akkor mi annak nagyon-nagyon örülünk. És 6 hónap után meg is fogantam a második kislányommal. Na, akkor én azt mondtam, hogy jó, én ezt a várandóságot teljesen másképp fogom csinálni. Ugye az elsőt nagyon megterveztem, tényleg mindent pontról pontra, nem úgy lett, ahogy én gondoltam, úgyhogy azt mondtam, hogy én most itt nem fogok semmit megtervezni. Állandó orvosom se volt, mert hogy nem is lehetett, pont akkor jött be, akkor tájt jött be ez a szabály, hogy nem lehet. Már a 10. héten kezdődtek a viszeres problémáim, de nem nézett rám egy orvos sem, hiába kértem, hogy ezzel lehetne esetleg valamit csinálni, egy gyógyszert kapni rá, de így nem foglalkoztak vele. Majd csak a 36. héten volt egy orvos, aki megvizsgált és látta. Én akkor még azért mindig reménykedtem, hogy hát, hogyha meg tudnám természetesen szülni a második babát, de amikor látta, hogy milyen vagyok odalent, akkor azt mondta, hogy így ne is álmodjak róla. Én ezt elfogadtam. És akkor ugye ki volt jelölve a dátum, nem is tudom, május 30-a. Én nagyon reménykedtem abban, hogy beindul előtte a szülés, és tudtam, hogy császár lesz, de bíztam abban, hogy legalább egy kis vajúdás azért meg fogja előzni. Nem így történt. 30-án bementem, és én akkor kértem az orvosokat, hogy maradhatnék-e még pár napot, hát hogyha mégiscsak elkezdődne a vajúdás, és azt mondták, hogy hát, hogyha azt akarja, hogy szétrepedjen a méhe, akkor maradjon. És akkor ugye azt mondtam, hogy jó, oké, akkor legyünk túl rajta. Hát így nagyon rossz. Ugye az első császár az nagyon jó volt, mert megkönnyített egy hosszú vajúdás után, ez meg így hirtelen tisztán emlékszem a hangjára annak, amikor felvágtak. Ez egy nagyon-nagyon hosszú császár volt az előzőhöz képest, mert az első így pillanatok alatt eltelt. Nagyon hamar jött a katartikus élményt, hogy megszületett a kislányom. Itt pedig így jó, kiemelték, de nem volt az a különleges élmény, mint az elsőnél, és ez nekem így borzasztóan hiányzott, és én azt is gondoltam, hogy én nem is vagyok igazából jó anya, mert hogy nem jött ez a katartikus élmény. Vele aztán már jóval nehezebb volt a felépülés, nagyon nehezen tudtam mozogni, egészen sokáig, és ő ilyen nagyon sírós baba volt. Nem volt olyan nyugodt, mint az első. Nyilván az is közrejátszott, hogy ugye ez nyár elején volt, akkor belementünk a kánikulába, nagyon-nagyon rossz szomszédaink voltak, akik képesek voltak azt mondani, hogy én ordítatom a faszopó gyerekemet. Akkor utána el is költöztünk, szerencsére albérlet volt, elköltöztünk onnan, és hát 200 kilométerrel odébb, ez már ősszel volt, és akkor ott jött a megnyugvás. Ugye a kicsi is megnyugodott, meg úgy mindannyian. Úgyhogy ez így egy nagyon-nagyon jó döntés volt, de tényleg az első 3 hónap olyan volt, úgy éreztem magam, mintha egy gumiszobában lennék, és egyik faltól csapnának a másikhoz, mert ugye mind a kettőt egyszerre szoptattam, plusz még fel kellett épülnöm fizikailag. Na de aztán mondom, így 3 hónap után, amint elköltöztünk, kezdett kisimulni az életünk. Férjem még mondjuk ott dolgozott, ahol előzőleg laktunk, úgyhogy hát így, nem tudom, hetente 2 napot találkoztam, jött haza, de még akkor is jobb volt így, mint hogyha ott lettünk volna az előző lakásban. És hát 6 hónapos volt már a második kislányom is, amikor férjem hazaköltözött tulajdonképpen, és akkor megfogant a harmadik. És én tudtam, hogy én ezt fizikailag nem tudom bevállalni, mert
Tehát éreztem, hogy meghalnék, hogyha még egyszer végig kéne vinnem egy ilyen terhességet, vagy hogyha abban nem, akkor a császármetszésben. És hát úgy 2-3 napot gondolkoztam azért rajta, de eldöntöttem, hogy akkor ez abortusz lesz, és hát Romániába mentem, mert tudtam, hogy ott nem kell ilyen procedúrákon végigmenni, mint itt. Ugye ott nem kell meghallgatni kötelezően a szívhangot, az orvos nem is mutatta meg nekem, hogy akkor ott van egy kis magzat. Úgyhogy azt mondta az orvos, hogy egy jó álomból fogok utána felébredni. És akkor ilyen 4 hetes volt, amikor megtörtént az abortusz. Tényleg egy jó álomból ébredtem fel, és így nagyon-nagyon megkönnyebbültem. De azért még van dolgom ennek a feldolgozásával. És én azt érzem, hogy valahol mélyen így szeretnék még gyereket, de egyrészt tudom, hogy fizikailag én ezt nem tudnám még egyszer végigvinni. Másrészt pedig kicsit azt érzem, hogy amiatt, hogy nekem már volt egy abortuszom, én ezt már nem is tehetném meg, mert hogy én már elvettem egy életet, és nekem nem is adathatik meg több. Szóval, hogy nekem 2 kislányom lesz, akiket minden erőmmel igyekszem jól felnevelni, és igyekszem jó, de édesanyjuk lenni.